Gróf Teleki Ferenc, a vízbecse. Sok ezerek versezének, sok papírost rontának, majd mindenről van már ének, mindenféle fűnek, fának, mennyeknek, földnek, nemzeteknek és gonosz embereknek. Oly barátja érkezett, aki nekik versezett. Áldott jó víz, még téged is, mindegyik elfelejtett. Pedig a te szívességed mindazokkal sok jót tett. Valójában kimondhatatlan, hogy ez milyen háládatlan, s mégsem voltál te soha senkihez is mostoha. Főképpen a sok versező az egyik úgy, mint a más, mint a bornak volt kedvező, a borgonder s a máslás, beszej, flaska, kulacs, kancsó. Mindig ez a sok ékes szó, díszesíti verseket, s ez emelé tüzeket. Tudva legyen mindeneknek, hogy nekem a bor nem kell, s példájukat őkemeknek nem követem versemmel. Éljen a víz, vessen a bor. Vízen van már egyszer a sor, hogy olyan is érkezzen, aki neki versezzen. Boruram megvesztegeti, ha csak lehet bíráit, és ezért észre sem veheti sok ember a hibáit. Részegítő erejével játszik mások elméjével, S a koncsótól nehéz fő, ugyan derékítélő. Jámbor noénk első vala, kinevelni kezdette. S ez is vele szégyent valla, Olcsmánságra vezette. Fiával kikacagtatta, és latorrá változtatta. Az ártatlan jó embert, ez az, amit vele nyert. S most is, aki barátságba, él vele, és szereti, a sok rossz társaságba s a sárba is beveti. A köntösét elpiszkolja, hírét, nevét elgazolja. Egy szóval ki vele él, minden okos attól fél. Bezzeg a víz, nem viseli senkihez is így magát. Minden, aki őt kedveli, benne ezer szépet lát. Sőt, csak valljuk az igazat. Vele piszkot, mocskot, gazat, amit a bor reánkrak, minden szépen lemosnak. A bor bűnnek, s bolondságnak volt mindenkor feje, s jaj annak a társaságnak, ahol elhat ereje. Tréfálkodzik egyelőre, de hamar szúr mérges tőre, s ami egymás szereti, azt is egybeveszteti. A barátból perlekedőt, az eszesből otrombát, a veszekedőt, a nyájasból gorombát, az okosból gondolatlant, a szelédből vad düheskant, szemérmesből szemtelent, csinál, ahol megjelent. De a vízről ilyeneket nem is lehet hallani, szépnél s egyebekket, egyebeket ki ismerne mondani. Sőt, új áldott, hogy ehelyett a legelső vétkünk, melyet Ádám Atyánk ránk hozza, a Szent Víz feloldozza. Bor nélkül a roppant egész könnyen el is lehetne, de ha víz nincs, mindenki víz, semmi sem élhetne. Fűnek, fának, virágoknak, mindenféle állatoknak, ami csak él és lehel. Mindeneknek friss víz kell, a rozáknak patyolatját a friss eső éleszti, a reggelnek gyöngyharmatját mennyei víz termeszti, fák zöldellő leveleit, édes levő gyümölcseit, mint csak a víz neveli, még a nap megérleli. Ember, barom, s a vadállat, a legkisebb, s a cethal, ami csak van az ég alatt, él és lehel víz által. Víz nőtteti gabonánkat, Víz főzi a pálinkánkat, S a szilvásos hegyekben Kék cseppekkel fityek fenn, S a nap váltogatva Bővít mindent s olcsóít. De a kérdést megforgatva, Mit mondjak a borról itt? S amint kiki jól láthatja, Mi dolgának foganatja, S mit szaporítő sokat? sok kétlábú disznókat. A bor uram még maga is nem terem, ha nincs eső. Jön az ápor, slám, milyen friss gerezdje, mely büszkén nő. Ki hallotta azt valaha, s ki olvasta könyvbe, hogy ha egyszer bor nem teremne, aztán vizünk se lenne. A bor hamis lelkűskedik, nem egyforma mindenhez. A gazdagnak hízelkedik, s goromba a szegényhez. A gazdagnak frissen szolgál, a szegénnyel szóba sem áll. S csak egy szklávhoz illendő, nyilván, amit művel ő. E nagy úrhoz, mikor megyen, fényes üveg mellére. Cédulát rak, melyik hegyen érlelődött langvére. S hogy megnyerje az ő kedvét, megmézeli erős nedvét, s még azzal is díszt keres hogy majd sárga, s majd veres. De bezegám nem ilyen jó, ha egy szegény jön elé, beézetlen, besavanyó. Csak éretlen egreslé, festve hordó penészével, s egy tört kancsó cserepével ocsmány színét takarja, hogy ne lássék zavarja. A víz nyája szelítsége, mindezekhez egyenlő jöjjen hozzá ellensége, s még annak is szolgál ő. Koldust, királyfét, friss kristálya, egyformálag megkínálja, s annak, aki őt issza, édes hűlést ad vissza. Nincs több olyan ellensége a szépségnek, mint a bor. Szeres csak őt, s majd a végére fokadékos veres orr. Az orcádat meg durvítja, patyolatját ráncosítja. Folyószem és szagos száj, mint boráltal szerzett báj. A víz fogunk erősíti, stakarítja bőrünket, a ráncokat kifeszíti, s élesíti szemünket. Ezért, mikor új havat hány március, az okos leány gyűjt belőle felesen, hogy szép bőre lehessen. A bor heve felgyulasztja egészséges vérünket, testünk nedvét elrothasztja, s megőszíti fejünket. Zavaros szem, meg tompult ész, almatlanság, reszkető kéz, görcs, podágra, rossz gyomor, s mi az oka? Mind a bor. Víz ellenben orvossága ezerfélesebbnek. Mindenütt van, nem is drága, s mégis jó a betegnek. A kín doktor nem segít már, az a híres fördőkre jár, Gyógyulást ő ott keres, S ott reménye sükeres. A szőlőknek mivelése Üresíti zsebünket, S mégis a bor rossz termése Hányszor meg nem csal münket. De ahol bár meg kis forrás, Csevegve egy ágyacskát ás, Hogy a szomjút megcsalja, Soha senki se hallja. Eltönt a ház boldogsága, ha iszákos gazdája, sok árváknak koldussága, szerencsétlen példája, becstelen fér is fene atya, ki a kancsót nem hagyhatja, semmi ember, rossz polgár, hogy lehel még, az is kár. De a víz sok szegényeken számtalanszor segített, kereskedő tengereken a gazdagság anyja lett aki koldusa a szárazán, hajóra ül, s remenje van, hogy a víznek segelme által lesz majd élelme a szép úri kázinokban. A bort senki sem látja, ő csak szalmás fogadókban, a kocsisok barátja, az ő kedves pajtásai, falu korhely gújásai, a részeges káplárok, Spénzünk pénzünk csaló csaplárok. De víz nélkül sem te danszant, sem assemble, sem egy bál, akármennyi pénzt is kihány, a gazdája fenn nem áll. Mandula té, limonádé, herba té, s a többi cifra lé. Ezerféle nevekkel, mindegyikhez friss víz kell. Ő a fársánk tréfájával új köntöst vesz magára s fényes tükör maskarával imitál sik hátára, s ha ügyetlen oda ére, leülteti fenekére, s jól ki is gadzaktatja, de az ügyest mutatja, s elég is már, minden ember, aki nem vak, láthatja. Elsőséget, hogy a víz nyer, s velem tehát mondhatja, éljen a víz, vesszen a bor. Méltán vízen volt már a sor, hogy egy oly is érkezzen, aki neki versezzen.